Az megvan, amikor a kínai odajön hozzánk a kiállításon egy több milliós órával a karján, és azt mondja, Made in Hungary? Very interesting! Igazából lehet, hogy jó a humoruk, csak a rossz végén állok. Azóta próbálok rájönni, hogyan magyarázom el másfél percben azt, hogy ne vegyél kínait. Aztán rájöttem, hogy sehogy. Nem fogom. Ha nem veszed meg a Temus cuccot, ingyen fogják adni. És ha azt se veszed meg, akkor fizetnek azért, hogy megvedd, addig, amíg tönkre nem megy a helyi kereskedő vagy gyártó. Aztán meg annyiért adják neked, amennyiért nem szégyellik. Nézzel, hogy bezárt a kisbolt az utcádban, mert csak ugyanazt a kínai vasalót kapta meg a nagykerben, amit a Temu meg az Ali lassan egy hét alatt idehoz neked. Mi meg utoljára ilyet tudtunk így gyártani. Jolika a pedig a bolt volt, szépen elment inkább pultosnak a kedvenc budai cukrászdámba, amiről most tudtam meg, hogy megvette egy kínai. A haverom meg arról magyaráz, hogy nem cserélné le a Volvóját egy BID-re, holott már az is kínai tulajdonban van, és ott is gyártják. Ezek a srácok totál semmibe vették a szabadalmi jogokat évtizedeken keresztül, majd az így felhalmozott tőkéjükkel és hiperukkal szépen hazavágják a miénket. Mi meg beengedjük őket. De képzeld el, hogy társasjátékozol valakivel, az első fél órában csal, és csak a saját szabályai szerint játszik, majd amikor megelégeded ezt, azt mondja, hogy jó, oké, innentől betartom a szabályokat, és azzal az előnnyel, amit eddig csalással megszerzett, szépen játszik tovább. Én már csak innen nézem, ahogy szépen lassan a fejünkre nőnek. Aki tőlem vesz órát, az úgy is érti ezt. Akinek pedig pár tízezer maradt karácsonyra ajándékot venni az egész családnak, és onnan rendel, azt is meg kell, hogy értsem. Még ha tudjuk is, hogy ez egy öngerjesztő folyamat. Csin-csin!